Amúgy, hogy mondjam el a kamerának, várjál, ő az együttes énekese, az Padi, az ő az énekes. Watching you walk out the door, you wanna get something more. Go home, you got a bastard back home, you got a bastard to hold. Find something Sokan megkérdezik az interjúban, és mindig hazudozunk, mert nem tudjuk. Legalábbis én nem emlékszem rá, hogy mi volt az a pont, amikor így pontosan elhatároztuk, hogy akkor mi ezt szeretnénk csinálni. Közösen turnéztunk, Disco Express, meg a Rakic, a két előző zenekarunk, és akkor azt már kitaláltuk, hogy szeretnénk egy közös bandát mindenképpen. A művészetek terén is nagyon hasonló volt az ízlésünk, az érdeklődésünk, és akkor felhívott Padi, és akkor mondta, egy kész ötlettel előtt, hogy csináljunk ilyen kelt a punk-szerű zenét. A punk zenét azt nagyon szerettem, a kelta zenét is, de így ezt a kettőt összekeverve, ezt így nem tudtuk, hogy milyen. Ha vagyis közös zenekart akarunk csinálni, akkor valami ilyet csináljunk, ami egy picit frissebb, egy picit másabb, mint az átlagos punk zenekarok. És így a folk zenét amúgy is én nagyon, nagyon kedvelem, főleg, hogyha mixelve van valamivel. Megnéztem egy videóklipet, és nagyon-nagyon megtetszett, ez egy Flogging Molly dal volt, és akkor visszahívtam azonnal, hogy na oké, ez jó lesz, ez üres még, és ezt fel is tudjuk vállalni. Vince mondta, hogy szól a Joey-nak, hogy akkor Joey is szálljon be a dologba, én mondtam, hogy tök jó, mert ugye előtte már turnéztunk együtt, jóba lettünk, barátok lettük, tök jó ötlet, és így hárman kezdtük el. Csináltunk egy demót, és aztán valahogy a demóra kerestünk ugye zenészeket, és összejött egy zenekar belőle. És annyira megtetszett a dolog, hogy igazából abba hagytuk az előző zenekarokat egy idő után, és akkor csak ezzel kezdtünk foglalkozni. Jó napot kívánok! Itt állunk Miskolcon, a vasgyári próbatermünk előtt. Gyakorlatilag ez volt a próbatermünk. Itt álltam az előbb a tetején, itt volt az erősítő, meg a dobszerkó, meg az énekcucc. Szóval ez az épület, édesapám mondta, elintézte nekünk régen ezt a próbatermet, hogy gyerekek, ne menjetek oda, nem tudtok felmenni, mert omladozik az épület, veszélyes, nem mehettek be. Na hát így sikerült, igazán. Az első emeleten próbáltunk, arra emlékszem, rohadt nagy mocsok szemét volt. Néha a ródokkal pakoltattuk a szemetet, de ez olyan körülbelül évente vagy 2 évente egyszer történt meg. És fel kellett menni az első emeletre, itt volt egy énekcucc, volt egy dobszerkó, meg erősítők. Viszont az régen, az egy strand volt, azok a medencék. Nagyanyám még ide jártak fürdőzni. Lecsóról azt kell tudni, illetve Vince-ről azt kell tudni, hogy itt őrült meg gyakorlatilag. Itt teljesen megőrült. Itthon összeraktam, itt a stúdióban összeraktam a Hurry Home-nak ilyen első nagyon-nagyon-nagyon minimál alapját. Szoftver szintivel csinálta a hegedűt, meg minden, szóval egy elég érdekes változat volt, de már akkor lehetett hallani, hogy igen, ez fasza, ebből lesz valami. Meghallgattuk és mondtuk, hogy ez kurva jó, meg röhögtünk nagyokat rajta, mert azért hát, nyilván nagyon kezdetleges volt, és nagyon kretén. Pedig ült a stúdiójában, ahol most éppen vagyunk, és ő elkezdett gitározgatni ezen a gitáron, egyébként amit fogok a kezemben. Lényeges kérdés, azért fogom itt. Ez volt az első gitár, amin Pedi szám született. Joey hozta a Hurry Home-nak a másik részét, tehát azt itt már ő találta ki, és együtt pakoltuk össze, aztán megírtuk a szöveget, és így született az első dal. Emlékszem, hogy amikor itt demoztunk, akkor próbáltunk olyan körülményeket összehozni, ami ilyen kicsit ilyen kocsmás körülmény volt, és mindig volt egy hűtő, és mindig tele volt piával. Nekem ez a stúdió szinte megvan lassan 8-9 éve, és így annyi minden íródott itt, annyi minden történt itt, annyi nagy beszélgetés történt itt, annyi
dal született, annyi barátság összefonódott, hogy ez egy ilyen nagyon jó kis hely volt, és ez így nagyon fog hiányozni. Meg hogy volt, hogy a Pedinek az édesapja, akit nagyon szeretünk, és hogy úgy esténként, amikor már stúdióztunk egy idő, akkor mindig megjelent, és na gyerekek, mit isztok, pálinkát, bort, és akkor mindig megjelent egy pár üveg pálinkával, vagy borral, vagy valamivel, és én szerintem itt soha nem voltunk józanak a végére. Így most fogjuk az összes cuccot, és felvisszük Pestre, és ott folytatjuk tovább, tehát már a következő lemezt azt ott fogjuk felvenni, de azért ez így nehéz, tehát hogy így itt hagyni mindent. A lényeg az, hogy itt vagytok és egész sokan eljöttetek, és az 5. születésnapotot ünnepeljük veletek együtt. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy itt vagytok! Az egyik csaj mondta, hogy mi angolok az íreket Padinak szoktuk csúfolni, hogy ők csak egy padik, és aztán utána néztünk, hogy ugye Szent Patrik után jön ez a név nekik, és akkor az már megvolt, hogy Padi, ő megkapja azt a nevet, hogy Padi, és akkor azt nem tudom már, hogy honnan jött, de hogy legyen Andy valami. És előjött a Reds dolog, ami nekem azért volt nagyon kedves, mert van az egyik kedvenc film, a Velvet Goldmine, és abban pár rockstarból összegyúrtak egy karaktert, és annak az énekesnek a zenekara a filmben a The Reds, ez volt. És akkor ugye benne van egyrészt a Pedi, aki képvisel az írvonalat, mivel hogy az angolok ugye így csúfolták az íreket. A Reds az meg ugye, hogy a patkány az olyasmi, olyan állat, mint a zenében a punk zene, mocskos, kártékony. Először akartunk valami jelzőt tenni a Reds elé. És aztán jött egy olyan dolog, hogy le kellett adni a zenekar nevét egy újságcikkhez, amit már aznap este le kellett adni, fel kellett hívnom az újságírót, és akkor emlékszem, úgy váltam el Paditól itt a kapuban, hogy mondtam neki, hogy akkor legyen csak egyszerűen Perry and the Reds, és kész. Új emberekkel kezdtünk el zenélni, és akkor jött hozzá, hogy a többi a népzenészek, vagy klasszikus zenészek hozzánk, Sonny meg Sam. Őket elég nehéz volt összedni, mert ugye gitáros meg dobos viszonylag könnyű összeszedni akárhonnan, de autentikus, klasszikus meg népzenészeket nagyon nehéz. Itt meg kell említenem a Vincent basszgitármester kollégámat, akinek köszönhetem ugye tulajdonképpen, hogy bekerültem ebbe az együttesbe, mert ő keresett meg engem azzal, hogy telefonhívás, és hogy alakítunk egy ilyen együttest, és kellene benne hegedülni, minden hosszú haj, testékszerekkel, tetoválással esetleg, ha rendelkezem, az kifejezetten előny. Utána a zenekar megismertetése jegyében megtörtént az első e-mailváltás, és akkor a Vincent e-mailjének a csatolmányában 2 darab kép következőképpen nézett ki, egy fürdőszoba, Géza fej, Géza izmos felsőtest, és akkor épp hogy egy lenge könnyed törölköző takarta, amit ugye 18 alatt, illetve nyomdafestéket még tűri a dolog. Hoppá. Mert eltűnt 2 hétre, kikapcsolta a telefonját, és nem lehetett utolérni, és rájöttük arra, hogy tényleg szegény nagyon megijedt. Hát próbáljuk meg tulajdonképpen, veszíteni való nem lehet, úgyis sok produkcióban benne vagyok már, hát még egy esetleg, ha bejön, az nem olyan rossz, meg egy különböző műfajban működtem idáig, hát akkor próbáljuk ki a dolgot. Legalább egy ilyen fél év, egy év azzal telt el, hogy úgy egyáltalán próbáltuk egymást úgy megszokni. Mindenkinek megvolt a maga kis kialakult világa. A legelső emlékem az a dobosunkról, akkor én nagyon utáltam őt. Hulla részeg volt, és tudni kell róla, hogy ezt a hatalmas testét azt dobálja, amikor berúg nagyon. És egyszer csak úgy én elaludtam a buszba, és arra ébredtem, hogy valaki teljes erőből tarkó rúgott gyakorlatilag, és akkor annyira ideges voltam, hogy én mondtam, hogy engem nem érdekel, mi történik vele, ha megfagy, dobjuk ki valahol a buszból, úgyse tud magáról, hagyjuk ott az út közepén való, és akkor nagyon nem csíptem. Nem számított tönik a dobverő! Balázs! Egy másodpercet új verőt vesz elő, és üti a ferköltestet! Meg a cintányért! Mindegy melyik verőt tönik! Balázs üti a dobot! Üti erőből! Na! Ugye a Sonny, aki a mai napig is nagyon jó barátunk, nagyon nehezen tudta összeegyeztetni ezt a családéletet azzal, hogy ugye folyamatosan turnézni járunk, és mondta nekünk, hogy hát ezt ő nagyon-nagyon sajnálja, mert imádja ezt csinálni, de ezt itt egyszerűen nem tudja, mert hogy nem akarja kockáztatni azt, hogy a családja széthúlja. Délután csörgött a telefonom, Pedi felhívott, hogy csinálják ezt a zenekart, de a harmonikások úgy döntött, hogy távozna, és hogy lenne kedvem hozzá. Olyat találni, aki befér egy rock vagy egy punk zenekarba, és közben még harmonikázik is, az ugye az nem egy olyan könnyű feladat. Megnéztük még a
harmonika.lap.hu-t is, ahol találkoztunk olyanokkal, akik vagy zöldzakóba, makkos cipőbe, dúgyos gatyával voltak, vagy mondjuk például Kovácsné Marika, aki dajjelölt vörös hajjal át mosolyogva egy harmonika mögött. Különböző telefonszámok útján módján eljutottunk végül is Berniehez, és így mondta Bernie, hogy hát figyeljetek srácok, jó, de hát én nem nagyon tudom, hogy miről van szó, küldjetek át pár dalt, így YouTube, valami linket, oké. Az első gondolatom az volt, hogy ebből ki és miért akar kiszállni. 20 vagy 25 percre már hívta Bernie, hogy na srácok, le kellene ülnünk beszélgetni, hogy akkor ez így mikor alkalmas. Az illető egy ilyen sorozat színész, ezért ott rögtünk, és én még életemben nem láttam, és belenézegettünk, ilyen részleteket találtuk, és akkor láttam olyat, hogy van egy csávó, aki egyébként ilyen jóvágású, tényleg ilyen abszolút színpadi ember, de hát még az Ergóba így, hát hogy is mondjam, tehát hogy megvolt azért annak a magas stílusa. Nagyon jó egységet láttam. Azt láttam ebben a csapatban, hogy tökéletesen működnek együtt. A Párizs Texas kávéházban leültünk vele, és rögtön azzal kezdte, hogy na, uraim, örülök, hogy megismerlek benneteket, de hogy ígyunk már egy pálinkát is egymáson, és mondtuk, hogy na, ez jó indulás volt. Na jó, mondtam, hogy csináljuk. El is mentem, első két bulimat Svájcban játszottam a zenekarral. Bementünk egy 3 kilométeres alagútba, Ausztriában, aminek majdnem a mértani és számtani közepén, 1500 méternél egyszer csak megállt a tudomány. Kiszálltunk a buszból, egy kicsi, ilyen kis kiálló volt, oda valahogy sikerült begurulnunk, és így megnéztük, 1500 méter arra, 1600 méter arra, jó, hát ez nagyon jó, 4 óra múlva Svájcban kellene lennünk, erre, mi fog történni? Ilyenkor természetesen mi történik? A zenekar elkezd cigizni. Én voltam az egyetlen, aki azt hiszem, hogy így, nem tudom, aki elkezdett igazán aggódni. Lehet, hogy azért, mert olyan zenekarokban voltam eddig, ahol azért mindig volt némi görcs, és itt ilyen nincs. Nem attól működik valami, hogy görcsölünk, meg nagyon aggódunk valamin, hogy már pedig ezt így de össze akarjuk rakni, vagy meg akarjuk csinálni, hanem attól működik, hogy mindenki tudja benne a dolgát, mindenki egy célért evez, és ezt a legnagyobb szeretetben, nyugodtságban, barátságban tesszük meg. Hát én szerintem mondhatjuk azt, hogy egy év mire úgy beleszokott ő is, és mi is elfogadtuk őt egyébként, és ez neki szerintem sokkal keményebb volt ez az iskola itt nálunk, de hát hál' Istennek azért aztán nagyon jól jött ki a dolog a végére, úgyhogy együtt vagyunk. Pénze ablakomban este felé, kinéztem, jár-e valaki arra felé, kinéztem, jár-e jó barát.